Nagy szeretettel köszöntöm a kedves tévénézőket, imádkozunk. Istenünk, köszönjük neked a te szeretetedet és kegyelmedet. Köszönjük, hogy eléd jöhetünk ebben az órában. Köszönjük, hogy megszólíthatunk, és kérhetünk, hogy érintsd meg a mi szívünket, elménket és egész valónkat. Imádkozom azért, hogy mindazok, akik a tévé előtt figyelemmel kísérik ezt az üzenetet, hadd érintsen meg a te drága szent lelked erejével, kegyelmével, jelenlétével a szívüket, elméjüket és gondolatukat. És imádkozom azért, Uram, hogy az a szeretet, ami benned van, amit átéltem én is, és átélhetek napról napra, valamennyien megtapasztaljuk, megérezzük és megéljük. Jézus hatalmas nevében imádkozom. Amen. Néhány éneket fogunk énekelni, és utána az ige üzenetét hallgassátok sok szeretettel. Voltak téletre hívsz, nincs más Isten, nincsen más. Te vagy az Isten, aki nevére leborul minden a földön a cégen. Szembeket kódít, sebeket gyógyít a durva rés.
és mi várunk rád, hogy mit teszel, ne hisszük, hogy megérinted városunk szívét. Várunk rád, hogy mit teszel, mert hisszük, hogy megérinted népünk. Nincs te hozzá hasonló, nincs te hozzá hasonló, nincs te hozzá hasonló. Egyedül őt imád.
lelkem csak téged áll. Ó, a lelkem csak téged áll. Ó, a lelkem csak téged áll.
Amen. Ahogy hallgattuk ezeket az énekeket, különösen ez az utolsó megérintette a szívemet, és szólt hozzám Isten drága jelenléte, és a római levél 5. fejezetéből szeretnék bevezetésképpen néhány verset olvasni, mert az énekben elhangzott, hogy azért lehetünk Isten gyermekei, és kiálthatjuk, hogy abbá, vagyis édesatyám, és mondta, valóban Isten gyermekei lehetünk, Isten családjához tartozunk, mert Isten az ő egyszülött fiában, Jézus Krisztusban elfogad bennünket. És hogy mennyire még semmi készség vagy késztetés nem volt bennünk, a római levél 5. része a következőt mondja, a 6. verstől szeretném idézni. Mert amikor még erőtlenek voltunk, a rendelt időben halt meg Krisztus értünk istentelenekért, hiszen még az igazakért alig, ha halna meg valaki, bár a jóért talán még vállalja valaki a halált. Isten azonban abban mutatta meg rajtunk szeretetét, hogy Krisztus már akkor meghalt értünk, amikor még bűnösök voltunk. Ha tehát már most megigazított minket, az ő vére által még inkább meg fog menteni minket a haragtól. Mert ha akkor, amikor ellenségei voltunk, megbékéltetett minket Isten önmagával, fia halála által, akkor miután megbékéltünk, még inkább üdvözíteni fog, vagyis megtartani fog élete által. Ez egy fantasztikus igazsága a Bibliának. Mégpedig arról, hogy Isten sokkal hamarabb megtette azt az első lépést, feléd is, és felém is. És nagyon fontos, hogy ezt megértsd, mert az ellenség mindig ott lesz, és megpróbál belesugni a füledbe, megérinteni az elmédet és a gondolataidat, és azt mondani, hogy te annyira bűnös vagy, és annyira kell félned Istentől, a bűn elválaszt Istentől. És ott van az a félelem is, hogy hogy jöhetek én a szent és tökéletes élő Isten elé, hisz bűnös vagyok, hisz a római levél arról beszél, hogy nincs igaz ember egy sem. De ezek az ige versek arról tesznek bizonyságot, és ez megérinti a szívemet újból és újból, mint ahogy az énekben is elhangzott, hogy a világ hajnalán. És jöhetünk az élő Isten elé. És szeretnék ma hozzád úgy szólni, és úgy bizonyságot tenni az ige alapján Istenről, mint aki a szeretet Istene. És ezek az ige versek is erről beszélnek. Lapozhatnám végig az egész Szentírást, és olvashatnám napokon keresztül, azt bizonyítva és azt a szívedre helyezve, hogy Isten mennyire szerető Úr. És azt mondja ez az ige szakasz, ha már akkor megtette Isten azt, hogy készséges volt felénk, és az ő fiában, Jézus Krisztusban bűnbocsánatot adott, és nem volt bennünk készség, mert a bűneink elválasztottak, és elfordultunk Istentől, és nem akartunk tudni róla, ma nagyon sok ember így él, nem akar tudni az Isten szeretetéről, azt mondja, nekem nincs erre szükségem, pedig valamennyinknek szüksége van erre. Azt mondja az ige, ha már akkor meghozta a döntést, hogy megment, akkor amikor van egy kis készség, van egy közeledés, mert a Biblia arról beszél, ha én közeledek Istenhez, akkor ő is közeledni fog hozzám. Tedd meg ezt a lépést, és meg fogod tapasztalni az Isten szeretetét, azt, amiről ez az ige szakasz beszél, hogy megment, megbékéltet, megszabadít, helyreállít. Egy ige verset hoztam kivetítésképpen a Máté Evangélium 21. részének a 21. verséből. Ez az ige vers így hangzik, és mindazt, amit imádságban hittel kértek, megkapjátok. A Biblia szakasz arról beszél, hogy Jézus a tanítványaival átvonul egyik városból a másikba, és az út szélen van egy terméketlen fügefa. És keres rajta gyümölcsöt, de nem talál. És azt mondja, hogy ne legyen rajta többé gyümölcs. És azonnal kiszárad az a fügefa, és a tanítványok elcsodálkoznak, és azt mondják, hogy mi történt, hogy lehet ez, kicsoda ez az ember, kicsoda Jézus. És azt mondja Jézus, ha hitetek lenne, és hittel fordulnátok Istenhez, akkor a hegynek is azt mondanátok, hogy menj a tengerbe, ess a tengerbe, megtörténne. És amikor ezeket elmondja, ez az ige vers hangzik el. És mindazt, amit imádságban hittel kértek, megkapjátok. Olyan sok ember odafordul Istenhez. Én remélem, hogy te is, aki hallgatod ezt az Isten tiszteletet, te is megtetted már a lépést. Odafordultál Istenhez, talán felkiáltottál, és azt mondtad, Istenem segíts! De milyen szívvel, milyen gondolatokkal, milyen érzésekkel tetted meg ezt a lépést? Az igevers erről szól. És ha imádságban hittel kérem, megkapom.
egy csodálatos ige szakaszt hoztam elétek, a korintusi első levél 13. részének első 8 versét. Ezt az ige szakaszt nagyon sokszor lehet hallani rádióba, tévébe, különböző feldolgozásokban, mert ez a szeretet himnusza. Többször olvastam már ezt, és vannak barátaim, ismerőseim, akik nem Isten félelemben, nem Isten hitben járnak, de azért olvassák a Bibliát, mert úgy gondolják, hogy ez is hozzá tartozik az életükhöz, és nem egyszer fordultak már hozzám, volt olyan barátom, aki azt mondta, hogy mindig elakad, amikor a korintusi első levél 13. részét olvassa. Mert amikor látja azt, hogy az isteni szeretet milyen, hogy nem irigykedik, nem fuvalkodik fel, nem viselkedik bántóan, nem keresi a maga hasznát, nem örül a hamisságnak, de együtt örül az igazsággal, mindent elfedez, mindent hisz, mindent remél, soha el nem múlik, azt mondja, én képtelen vagyok erre. És én azt mondtam, ez így van, mert ez isteni szeretet. És önmagunkban, Isten nélkül nincs, nem lehetséges ez a szeretet. Az a szeretet, ami bennünk van, az önző, vakmerő, haragos. Pont az ellentétje annak, amiről a korintusi első levél 13. része beszél. Egy olyan biblia fordításból hoztam elétek, és szeretném felolvasni az első korintusi levél 13. részének az első 8 versét, amely az egyszerű biblia fordítás, nagyon szemléletes és nagyon érdekes, ahogy a biblia fordító az eredeti görög szövegből lefordította ezt az ige szakaszt. Ha képes vagyok emberek vagy angyalok nyelvén beszélni, de isteni szeretet, vagyis agapé nincs bennem, olyan leszek, mint egy zajos cintányér vagy egy zörgő cimbalom. Ha megkaptam a prófétálás ajándékát, ha ismerek minden titkos igazságot, ha minden tudás a birtokomban is van, ha olyan erős hitem van, hogy hegyeket is elmozdíthatok vele, de nincs bennem isteni szeretet, semmi vagyok. Ha minden vagyonomat elosztom a szegények között, ha a testemet feláldozom, hogy tűzben égjen el, de isteni szeretet nincs bennem, semmit nem érek el vele. És most jön a negyedik verstől 16 olyan megdöbbentő kijelentés, ami az isteni szeretetről szól. 8 olyan igazság, amiről azt mondja a Biblia, hogy ez nem az agapé szeretet, tehát pont az ellenkezőjét mutatja, vagyis így hangzik, az isteni, és 8 olyan igazság, amiről azt mondja, hogy ez az isteni szeretet. Figyeljétek, milyen szenzációs kinyilatkoztatás. 4. verstől, tehát a korintusi első levél 13. részének 4. versétől folytatom tovább. Az isteni szeretet türelmes és jóságos. Ez a szeretet nem féltékeny, nem irigy, nem dicsekszik, nem büszke, nem viselkedik gorombán, nem a maga hasznát keresi, nem lesz indulatos, nem tartja számon, ha valaki rosszul bánik vele. Nem örül az igazságtalanságnak, de együtt örül az igazsággal. Az isteni szeretet mindent eltűr, mindig hisz, mindig remél, mindenben kitart. Ez a szeretet soha nem fogy el. Amen. És most szeretnék újból imádkozni, mert hiszem és vallom, hogy nekünk erre az igazi isteni szeretetre van szükségünk, amiről azt mondja nekünk a korintusi első levél 13. részének a 8. verse, hogy ez ne soha nem fogy el, vagy egy másik fordítás, nem múlik el, nem fogy el. Isten ezt a szeretetét árasztja ki ránk. És biztos lehetsz benne, hogyha te hiával vagy ennek a szeretetnek, mert hiába vagy, mert esetleg goromba vagy, mert büszke vagy, vagy éppen dicsekszel, vagy éppen nincs benned elég türelem, vagy jóság, vagy éppen féltékenység járja át a szívedet és az elmédet, és eltorzítja a gondolkodásmódodat, a tekintetedet, a látásodat és mindenedet, és egyszerűen nincs türelmed, és nem hiszel el dolgokat, és nincs reménység sem benned, pedig a reménység nem szégyenít meg, mert a szívünkbe árad az Isten szeretete. Azt mondja Isten, ez a szeretet sosem fogy el. Ha nekem nincs, ha neked nincs, kiálthatsz. És én most szeretnék kiáltani, vagyis imádkozni. Érted is, és önmagamért is, és mindannyiunkért. Mert hiával vagyunk. Hiával vagyunk ennek a szeretetnek.
Imádkozom, Istenem, köszönöm, hogy amikor olvastam és olvasom újból és újból ezt a csodálatos himnuszt, a Korintusi első levél 13. részét, világossá teszed, hogy milyen az isteni szeretet. És egy tükröt állítasz elénk, nem azért, hogy elszégyeljük magunkat, vagy rosszul érezzük magunkat, hanem azért, hogy nyilvánvalóvá legyen, hogy mi mennyire hiával vagyunk mindennek. Köszönöm, hogy az ige azt mondja, hogy ez a szeretet soha nem fogy el, ez a szeretet soha el nem múlik. Így jövök eléd, és így kiáltok, és így imádkozom hozzád, Uram. És így könyörgöm mindazokért, akik hallgatják, akik nézik ezt az adást. Akik hallották ezeket az igazságokat, drága Szent Szellem Isten, érintsd meg a szívüket és az elméjüket, győzd meg, mert engem is meggyőztél, és mindnyájunkat meggyőzöl a bűn, az igazság és az ítélet tekintetében. Könyörgök azért, hogy amikor annyira sivár, annyira erőtlen, annyira szeretetlen az életünk, hisz a te igéd erről beszél, az utolsó időknek egyik megnyilvánulása, hogy a szeretet sokakban meghidegül, hogy nemzet-nemzet ellen támad, hogy háborúk, földrengések, éhínségek és gonoszság és mindenféle gyötrelem lesz. Ó, Uram, szükségünk van arra felülről való szeretetre, arra az isteni szeretetre, amiről a Korintusi levél beszél. Köszönöm, hogy hozzád jöhetünk, és kérhetünk, és ajándékozz meg bennünket Jézus hatalmas nevében. Amen. Ő meg fog ajándékozni, és ezért imádkozom, hogy ez az igazi szeretet töltse be az életedet. Azt mondja a Biblia, nincs nagyobb szeretet annál, aki életét adja az ő barátaiért, ezt Jézus mondta, ezt az evangélium megörökítette és leírja. Nagyon érdekes, a szeretet és a szeretet között különbség van, és a nagyon érdekes, mert utána néztem görög klasszikusoknak és a Bibliának is, mert az új szövetségi szentírás, amitből olvastam most nektek, a Korintusi levél, az is görögül íródott. És többféle szava van a görög nyelvnek, amikor a szeretetet ki akarja fejezni. Ez nagyon érdekes, mert a görög klasszikusokban az erosz kifejezése, ami a szexualitás szava is, vagyis a szerelemnek a szava, nagyon sokszor előfordul a görög klasszikusokban. A Bibliában egyszer sem található. Pontosan azért, mert már amikor az új szövetség íródott, abban az időben ennek a szónak a jelentése és a tartalma az egy annyira kificamodott dolog volt. Csak két fajta kifejezés található a Szentírásban, az újszövetségi Szentírásban, a görög nyelv szavai között. Ez az agapé, vagy annak a különböző nyelvtani előfordulása, és a filia, és ennek a előfordulásai, a fileó, a Philadelphia és az összes többi. És addig, amíg a klasszikus görög nyelvben, és a klasszikus görög irodalomban, és a művekben az agapé kifejezés, vagyis az önzetlen isteni szeretet csak ritkán fordul elő, addig ki is vetítettem, nézzétek meg ezeket a számokat. Az agapé, vagy ezzel kapcsolatos agapao kifejezés az új szövetségi szentírásban, a Bibliában 276-szor szerepel. Sokkal kevesebb, csak 75-ször található a Bibliában a fileó vagy a filia. Valahogy úgy lehetne lefordítani a fileót, hogy kedvellek. Ez is a szeretetnek egy megnyilvánulása. De különbség van ezek között a szavak között, és nem csak azért, mert a Biblia különbséget tesz, hanem azért, mert a görög klasszikusok is különbséget tesznek, és mint ahogy a magyar nyelvben is, amikor valamit mondunk, hogy ez önzetlen szeretet, vagy éppen azt mondja valaki, hát jó kedvellek téged, azért egészen más. És érezzük, ahogy ez ki van mondva, vagy ahogy hallgatjuk, hogy most valaki önzetlenül szeret, és látszódik, és tevékeny ez a szeretet, és mindent megtesz érted, vagy éppen önző, és azt mondja, hogy hát, kedvellek, ha te is kedvelsz engem. Kettő között óriási különbség van. Nagyon érdekes történetet hoztam elétek. A János evangélium 21. részében van egy történet, amikor Jézus Péterrel beszélget. És igazából a magyar nyelvű bibliafordításokból nem látszik ez a különbség. Miről is van szó? Jézus megkérdezi, Péter, szeretsz-e engem? Péter azt mondja, Uram, te tudod, hogy szeretlek. Aztán újból megkérdezi Pétert Jézus, hogy szeretsz-e engem?
Péter megint válaszol, igen, szeretlek, Uram. És harmadszor is megkérdezi Pétert Jézus, hogy szeretsz engem? És azt mondja Péter, igen, szeretlek. De ekkor már szomorúság van a szívében, mert a Biblia erről beszél. Viszont az eredeti görög nyelven, amin íródott az új szövetségi szentírás, az agapé és a fileó kifejezéseket találjuk. Vagyis úgy lehetne visszaadni igazán ezt a történetet, hogy Jézus a következőt kérdezi, Péter, szeretsz engem önzetlenül, isteni szeretettel? Péter azt mondja, kedvellek, Uram! Jézus újból megkérdezi, Péter, szeretsz engem önzetlen, isteni szeretettel? Péter megint ezt mondja, kedvellek. És harmadszor Jézus már nem az agapé szót használja, vagy az agapaót, hanem megkérdezi, kedvelsz engem? Vagyis a fileót. És ekkor elszomorodik Péter, és azt mondja, Uram, kedvellek. Óriási különbség van az isteni szeretet, vagyis az agapé és a fileó a kedvelés között. És hogy mennyire így van ez, hoztam néhány képet és néhány igeverset, nem fogom ezeket felolvasni, csak éppen mutatni nektek. Nézzétek meg, az evangéliumok beszámolnak, olyan képet hoztam, az akkori időszakban az egyik vallásos irányzat a farizeusok voltak, akikre nézve a Biblia azt mondja Máté 23-ban, hogy jaj nektek képmutatók. És mit olvasok? Azt olvasom a Máté evangélium a 6. részének az 5. versében, amikor imádkoztak, ne legyetek olyan, mint a képmutatók, akik a gyülekezetben vagy az utcákon szeretnek fileó. Fennállva kettelésből imádkozni. Hát lehet így is. És mit mond erre Jézus? Hogy képmutató. Vagyis az a szeretet, ami bennem van, vagy benned van, ha nem az isteni szeretet, az lehet képmutató. Nem minden esetben, de lehet képmutató. Vagy ahogy a Máté evangélium a vége beszámol erről a 26. részben, a fileóval árulja el Júdás Jézust. Lehet áruló. Vagy ahogy megyek tovább, mert az evangélium erről is beszámol, lehet önző. De döbbenetes dolog az, amit olvastunk ma, vagy amit olvastam ma nektek a Korintusi első levél 13. részében, ez egy fantasztikus igazság. Azt mondja a Szentírás, ha emberek vagy angyalok nyelvén szóljak is, de agapé szeretet, vagyis isteni szeretet nincs bennem, akkor egy zengő érc vagyok, vagy egy pengő cimbalom. Semmit nem ér. Üres. Ha ajándékaim vannak, de nincs bennem isteni szeretet, semmit nem érek vele. Ha olyan ajándékaim vannak, hogy, és olyan hitem van, hogy hegyeket mozdíthatok, mint ahogy az előbbi igazságban erről már említést tettem, hogy Jézus azt mondja, hogy amit kértek imádságaitokban, ha hittel kéritek, megkapjátok. A hitnek óriási jelentősége van. A hitnek jelentősége van az Istenhez való közeledésben. A zsidókhoz írt levél erről beszél, hogy Isten, aki keresi Istent, annak hinnie kell, hogy ő van. Mert hit nélkül nem lehet senki sem kedves Isten előtt. A hit az Isten ajándéka. A hit hallásból van, az Isten beszéde által. A hit, hogy kezedbe veszed a Bibliát, és elkezded olvasni. Maga a János evangéliuma beszél erről, ezek azért vannak megírva, hogy higgyétek, hogy Jézus Krisztus az Isten fia, és hogy ebben a hitben örök életetek van. De az agapé, vagyis az önzetlen, az isteni szeretet nélkül bármi hatalmam, vagy erőm legyen, vagy anyagiak legyenek, azt mondja a Biblia, semmit nem ér. Ha szétosztom egész vagyonomat, ha testemet tűzhalára szánom, de isteni agapé szeretet nincs bennem, semmi hasznom abból. Hogy milyen ez a szeretet? Nézzük csak meg. Ahogy már említettem a bevezetőmben, 8 olyan igazságról beszél a Szentírás, amire azt mondja, hogy
ez az agapé, vagyis isteni önzetlen szeretet nem olyan, mint bármi más. Viszont 8 olyan igazság van a Bibliában, amire azt mondja, hogy ez az. És igazából meg tudod vizsgálni a saját életedet, hogy mennyi van ebből az önzetlen agapé szeretetből benned. Nézzük csak ezt a 8-at. A képek segítenek. Nem irigykedik. Voltál már irigy? Egy biztos, amikor az irigység uralja az életedet, a szívedet, a döntéseidet, akkor ott nincs agapé szeretet. Nem dicsekszik. Ó, annyi minden van. Az ember rögtön úgy fennhordja az orrát, rögtön már a viselkedése, a megnyilvánulása, a lépéseiből látszik és érzékelhető, hogy most büszke, vagy dicsekszik, vagy éppen nem. Az agapé szeretet nem dicsekszik. Aztán itt van ez az emberkel, nagy szemekkel, a kezében egy lufit tart, mert a Szentírás ige szakasza, ez a görög nyelv azt mondja, nem fújja fel magát. Magyar biblia fordítások azt mondják, nem büszke. Milyen a büszke ember, mint a lufi. Egy idő után durrad, és nem bírja. Aztán nem illetlen, vagyis nem goromba. Nem önző, nem a maga hasznát keresi. Te hogy éled meg az életedet? Mi a rangsor az életedben? Mi az, ami fontosabb? Mennyire így vagyunk berendezkedve, sajnos ez a világ ilyen? Azt mondják nagyon sokan, akkor tudsz érvényesülni, hogyha letaposod a másikat. Ez nem igaz. Ez van a világban. Nagyon sok ember szívében. De egy biztos, amikor ez van az ember szívében, akkor nem az isteni agapé szeretet van benne. Mert nem önző az agapé szeretet, nem haragszik. A következő nagyon döbbenetes dolog. Hány és hány dologban rögtön az ember fel tud robbanni, és a kép is annyira egyértelműen kifejezi ezt, mennyire tud az ember feje vörösödni, mennyire tud szikrázni a szeme, és mennyire fuvalkodik fel. Nem indulatos, nem haragszik. A következő. Nem rója fel, vagyis megbocsát. Nem tartja számon, ha valaki rosszul bánik vele. Ha agapé szeretet van benned, akkor nem gyűjtöd. És hányszor van az? Valamiben megbántottak, valami rossz történt veled, és hogyha az újból előjön, akkor rögtön ott van. És tegnap előtt, és múlt héten, és előtte, hány és hány ember gyűjti, és emlékezik rá, tisztában vele, van vele, hogy mi történt tegnap, vagy tegnap előtt. Számon tartja mindazt a sérelmet, bánatot, fájdalmat, gyötrelmet, amit ért. Egy dolog van, a Biblia ezt mondja, ha jön az Isten szeretete, akkor valami olyasmi fog történni, amiről az evangélium beszámol. Ezt a történetet hozta most a szívem elé, a gondolataimba az Úr. Volt egy adós, aki 10 000 talentummal tartozott. És amikor leborult az ő ura elé, mert számon kérték, hogy fizesse meg a tartozását, akkor az ő atya, az ő ura elengedte a tartozást. Miért? Mert megszánta. És elengedte. És ez az ember a térdeiről felállva megy hazafelé, és találkozik egy adóstársával, aki csak 100 dénárral tartozott, egy havi bérrel. És elkezdi folytogatni. És azt mondja, fizesd meg. És a szolga, aki csak 100 dénárral tartozott, ugyanazokat a szavakat mondja, mint ez a szolga, aki folytogatja, aki az ura előtt azt mondta, légy irgalmas, meg fogok fizetni. Csak éppen ez a könyörtelen szolga, akinek elengedte az ő ura az összes tartozását, beveti az adósok börtönébe. Hát ha azonnal kitudódik minden, minden kitudódik, nincs rejtett dolog a nap alatt, egyébként a Biblia beszél erről. És amikor újból ez a gonosz szolga, akinek minden adósságát elengedte az ura, mert 10 000 talentumot engedett el, tartozást, akkor azt mondja neki, te gonosz szolga, én elengedtem minden tartozásodat.
nem kellett volna neked is elengedned? És tudjátok, mi a történet tanulsága? Az, ami le van írva a Bibliában. Azt mondja Jézus, ugyanígy fog tenni az én mennyei atyám is veletek, ha szívetekből meg nem bocsáttatok. Vagyis, ha neheztelés, ha számon tartás van, ha ott vannak azok a dolgok, és nagyon jól még emlékszel, és ott vannak a képek, és ezek már beégtek az elmédbe, és beégtek a szívedbe, a gondolataidba és az érzéseidbe, akkor kiálts Istenhez. Uram, szükségem van erre az önzetlen szeretetre, mert ez az önzetlen szeretet nem tartja számon, hogy rosszul bántak velem. Te elengedtél minden tartozást nekem, te megbocsátottál nekem, és én nekem is ezt meg kell tennem. A mi atyánk beszél erről. Bocsásd meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátottunk az ellenünk vétkezőknek. Hát nem bocsát meg Isten. Nem tud megbocsátani, mert bilincs van az életünkön. Nem tudunk tovább lépni. Érzed? Érzékeled? Számolod? Haragszol? Tanár ember vagyok a pásztori szolgálat mellett. Sok-sok gyermeket tanítok évek óta. És pici, apró dolgokon a kis pici emberkék, a gyerekek, azonnal fel tudnak csattanni. Vajon miért? Mert ezt látják otthon, ezt látják az élet minden területén. Van egy fiú, akihez oda szoktam menni, amikor így feldúzza magát, és érződik, látszik, hogy haragszik, pici apró dolgokon. És oda megyek hozzá, és azt szoktam mondani, hogy nyugodj meg! Minden rendben van. És ezt egy párszor megtettem, és nem bírta, és elfutott. És utána már mosolygott. De abba hagyta az idegeskedést, és a haragot. És csak elég volt annyit tenni egy idő után, hogy mentem oda, és már megadta magát. Isten nagyon közel jön. Nagyon közel van. És azt mondja, adok az én önzetlen szeretetemből. Miért? Hogy megszűnjön az irigység. Hogy ne a dicsekvés legyen a cél az életedben. Hogy ne legyél büszke, ne legyél goromba, ne csak a magad dolgával törődj és magad hasznát keresd, hogy az indulataidon tudj uralkodni, hogy legyen benned igazi megbocsátás, hogy ne tarts számon azokat a dolgokat, ha valaki rosszul bánt veled, és ne legyél kárörvendő. Az utolsó kép ezen a dián. A kutya. Aki mosolyog és kacag. Hány és hány ilyen rajzfilmet láthatunk, vagy mesét, vagy történetet, annyira tud nevetni az a kutya. Mert éppen a gazdája szendvicsét egy nyelésre lenyelte. És utána nevet rajta, és mosolyog. Be van ültetve már kicsi kortól kezdve a szívünkbe, hogy ez természetes, és ezen nevetünk. Ha valaki megbotlik, ha valakinek nem sikerül, rögtön ott van a kuncogás, rögtön ott van a káröröm. Azt mondja a Biblia Korintusi első levél 13. részében, az önzetlen agapé szeretet nem örül az igazságtalanságnak, nem kárörvendő. És a 8 dolog, amiről beszél, hogy mi az agapé szeretet, mert ez is le van írva. És ezekért pedig szeretnék imádkozni, hogy amikor láttad az előző 8 dolgot, hogy mi nem, azok kikerüljenek a szívedből, az életedből, az indulataidból, az ízületeidből, a tagjaidból, mindenedből. Hogy szabad legyél. És hogy ezek az igazságok, amiről látsz itt képeket, és mondom mindjárt, hogy mi az a 8 még, mert így teljes a Korintusi első levél. 13. része, a felülről való szeretet türelmes. Mennyi van benned? Milyen hamar fölcsattan az ember? Mennyire nem tud várni, hogyha valami nem úgy történik?
Hány és hány olyan dolog van az életünk során, amit szeretnénk, és már tegnap is késő lett volna, nemhogy 2 hét múlva, de azért türelmes vagyok. Nézem az órámat, türelmes vagyok. Nem. De az isteni agapé szeretet türelmes. Az isteni agapé szeretet jóságos. Képes olyan dolgokat megtenni, amire te vagy én nem vagyok képes. Az isteni önzetlen agapé szeretet örül az igazságnak. Nem kár örvendő. Az igaznak örül. Az igazság mellett áll ki. Az önzetlen agapé szeretet mindent betakar, elfedez, vagyis eltűr. Mindent hisz, mindent remél, mindent eltűr. Vagy ahogy olvastam az egyszerű fordításban, nagyon tetszett ez a visszaadása az eredeti szövegnek. Mindig hisz, mindig remél. Nem csak, hogy mindent, mindig hisz, mindig remél. A hit az egy valós dolog. A zsidókhoz írt levélben, a hit himnuszában a következőt mondja definícióként a Szentírás, hogy a hit a remélt dolgok valósága. A reménység az egy pozitív váradalom. A hit az, amikor nem csupán egy pozitív váradalom van, hanem biztos vagyok. És azt mondja a zsidókhoz írt levél, hogy a hit a remélt dolgoknak a valósága és az elkövetkezendőknek a bizonyítéka. Vagyis azok a dolgok, amiket kézzel nem tudok megfogni. Azok a dolgok, amik ezután fognak bekövetkezni, de úgy tekintek a nem látható dolgokra és az eljövendő dolgokra, hogy azok biztosak, azok szilárdak, azok rendíthetetlenek. És ez a hit. És azt mondja a Szentírás, hogy az agapé, vagyis az önzetlen szeretet mindig hisz, mindig remél. Annyira depressziós emberekkel találkozom, és látom, hogy az emberek bele vannak betegedve a gondjaikba, a bajaikba, a problémáikba. A himnusz mit mond? Isten áld meg a magyart. Balsors, akit régen tél. Annyi minden érte már a népünket, nemzetünket, országunkat. És nagyon sok ember benne van a depresszióban, a keserűségben, a bizonytalanságban, mert Isten nélkül élik az életüket. Az agapé szeretet mindent hisz és mindig hisz. Az önzetlen szeretet, az agapé szeretet mindent remél, és mindig remél, és ez egy pozitív váradalom. Mindent eltűr, és mindenben kitart, és sosem fogy el. Bátorítalak, ha van Bibliád, nyisd ki, keresd meg a Korintusi első levél 13. részét, és olvasd el. Olvasd el, hallgasd meg, és figyelj rá. Úgy tekints ezekre az igékre, és úgy figyelj ezekre az igékre, hogy Isten az ő szeretetével jön feléd, és megmutatja, hogy mi az igazi isteni szeretet. Az el nem múló, az el nem fogyó. Uram, ha kevés a türelmem, ha kevés a jóságom, ha inkább kárörvendő vagyok, mint az igazságban való örvendező, hogyha nem tudok eltűrni dolgokat, és nem tudok mindig hinni, és mindig remélni, és mindenben kitartani, és ahogy a negatív dolgok elhangoztak, hogy ott van az irigység, a dicsekvés, a büszkeség, a gorombaság, a magam hasznának a keresése, vagyis az önzés, az indulat, a számon tartása azoknak a dolgoknak, amivel bántottak, megsértettek, vagy kihasználtak, akkor gyere az Úrhoz. Hívlak. Gyere Jézushoz. Isten adja ezt a szeretetet, ezt az önzetlen szeretetet. Önmagamtól nincs bennem ez. Önmagadtól nincs benned ez. Egy emberben sincs. Csak azáltal, hogyha valaki Jézust behívja a szívébe. És ma is szeretném elmondani azt az imát,
amivel szeretnék neked lehetőséget adni arra, hogy gyere közelebb. Hogy hívd segítségül. Mert a Szentírás ezt mondja, hívd segítségül engem a nyomorúság idején, én megszabadítlak, és te dicsőítesz engem. Az imádság így hangzik. Úr Jézus, szükségem van rád. Köszönöm, hogy meghaltál értem a kereszten. Megnyitom a szívem ajtaját, és befogadlak téged, mint megváltómat és uramat. Uram, megvallom, hogy bűnös vagyok. De köszönöm, hogy megbocsátod bűneimet. Kérlek, foglald el életem trónját, és formálj olyanná, amilyen akarod, hogy legyek. Ha ez az imádság kifejezi mindazt, amit szeretnél, akkor most még egyszer el fogom mondani, azért, hogy velem együtt el tud mondani. Biztos lehetsz benne. Mert a Jelenések könyve azt mondja, nézd, az ajtód előtt állok és zörgetek. Ha meghallod az én szavamat, akkor én bemegyek, és életed lesz. Megszűnik az irigység, a dicsekvés, a büszkeség, a gorombaság, eltűnik az önzés, a harag, lesz igazi megbocsátás. Nem kár öröm lesz, hanem igazi öröm. Megtörténik az, hogy ott lesz a hit, a pozitív váradalom, vagyis a reménység, ott lesz a jóság, a szelídség, a hűség, és mindezek a dolgok. Mondjuk hát együtt. Úr Jézus, szükségem van rád. Köszönöm, hogy meghaltál értem a kereszten. Megnyitom a szívem ajtaját, és befogadlak téged, mint megváltómat és uramat. Bűnös vagyok, Uram, de köszönöm, hogy megbocsátottad bűneimet. Kérlek, foglald el életem trónját, és formálj olyanná, amilyen akarod, hogy legyek. Amen. Imádkozom. Uram, köszönöm, hogy megszólítottál bennünket, és lehetőséget adtál arra, hogy felét forduljunk, hogy hozzád forduljunk. Köszönöm, hogy megmutatod, hogy mi az igazi szeretet. Hogy nem csak az elég számunkra, hogy valaki kedvel, vagy én is kedvelem, mert az annyira önző, annyira képmutató, annyira irigy. Köszönöm, hogy egy olyan szeretetet mutatsz be nekünk, és mutattál be nekünk a Korintusi első levél 13. részében, ami tőled van. Nélküled erre képtelenek vagyunk. És látod, hogy ezek a dolgok mennyire mérgezik az életünket, a kapcsolatainkat, az egész lényünket. Köszönöm, hogy jön a te szereteted, az önzetlen isteni szeretet, hogy meggyógyuljunk, hogy megszabaduljunk, hogy éljünk. Áld meg így az életünket, a kapcsolatainkat. Segíts, hogy ne csak egy önző kettelés legyen az életünkben, hogy kedvellek, ha te is kedvelsz. Teszek érted dolgokat, ha te is teszel. Bocsáss meg. Adj nekünk abból a szeretetből, ami nem irigykedik, nem dicsekszik, nem büszke, nem goromba, nem a maga hasznát keresi, és nem indulatos. Igazán meg tud bocsátani, mert nem tartja számon, ha valaki rosszul bánik vele. Nem örül az igazságtalanságnak. De mindent hisz, mindig és mindenkor hisz, mindig remél. Soha el nem múlik, soha el nem fogy. Uram, amikor a mi szeretetünk változik, a tied állandó, adj a te szeretetedből, Jézus nevében. Amen. Legyetek áldottak, Isten áldjon benneteket, Jézus hatalmas nevében.